Mától újra szabadabban élhetünk, nem kell maszkot hordani, és a védettségi igazolványra sincs szükség a rendezvényeken. Azonnal jönnek a részletek, előtte azonban nézzék meg a többi hírünket röviden. Nőnapi köszöntés. A város a művelődési központba várta ünnepségre a hölgyeket. Egyre több a női vállalkozó, az ipartestület is köszöntötte őket. És siker, bekerült a top iskolák közé a Tápió Szőlős Új Szilvás Református Általános Iskola. Jó estét kívánok, kedves nézőink! Március 7-én itt a Városi Televízió híradójában köszöntöm Önöket. Mától nem kötelező a maszk használata sem a boltokban, sem a hivatalokban, intézményekben, bankokban, sem az iskolákban. A Toldi Kórházban is megszűnt a teljes körülátogatási tilalom. A kormány mától kivezette a védettségi igazolványra vonatkozó szabályozásokat, és a munkáltatók nem írhatják már elő a kötelező oltást. Március 7-től szinte az összes járványügyi korlátozást megszüntette a kormány, mától tehát nem kell maszkot hordani a zárt terekben, így az üzletekben, iskolákban, intézményekben sem. A védettségi igazolványra vonatkozó szabályok is megszűntek, ez alól kivétel az egészségügy. A Toldi Ferenc Kórház közleményben tudatja, hogy ugyan a teljes körülátogatási tilalom megszűnt mától, de a betegekhez érkezőknek kell védettségi igazolványjal, vagy 48 óránál nem régebbi negatív teszt rendelkezni, amit a portaszolgálaton be kell mutatni. Egy beteghez naponta maximum 2 látogató mehet be. Az apás szüléseknél az eddig érvényes szabályok maradnak, és a kórház, valamint a rendelőintézet teljes területén továbbra is maszkot kell hordani. Mától már nem írhatja elő a munkáltató a dolgozók felé a kötelező oltást. Még nem emelkedett minden jelölt nyilvántartásba vétele jogerőre, de a helyi választási bizottság ma megvizsgálta a szavazóíven szereplő adatok helyességét, és azt, hogy valóban a kisorsolt sorrend szerint szerepelnek-e rajta a nevek. A 12. számú egyéni választókerület választási bizottsága február 25-én döntött az aznap 16 óráig bejelentett 6 jelölt nyilvántartásba vételéről, illetve elvégezte a bejelentett jelöltek szavazólapon elfoglalt sorrendjének sorsolását is. A Nemzeti Választási Iroda elkészítette az egyéni szavazólap mintát, amit az OEVI munkatársai leellenőriztek és összehasonlították a központi választási rendszer adataival. A szavazólap tervezetet kinyomtatták, a bizottság ezt ellenőrizte le, és hagyta jóvá. Nyomtatható jelzéssel és aláírásukkal látták el a bizottság tagjai. A választási bizottság ma arról is döntött, mely szavazókör, szavazatszámláló bizottsága lesz majd az, amelyik a külképviseleteken, illetve az átjelentkezéssel szavazók voksait számolja majd össze. Ők ugyanis április 3-án este nem nyithatják ki az urnákat, csak ha a külhoni és az átjelentkezéssel szavazók szavazólapjai is megérkeztek. Ez egyébként a 7. szavazókör lesz a Malomtéri óvodában. A bizottság arról is tájékoztatást kapott, hogy a megoldás mozgalom jelöltjének nyilvántartásba vétele még mindig nem jogerős, hiszen a területi választási bizottság döntésével kapcsolatban további bírósági felülvizsgálat van még folyamatban. A nők jelentik a férfiak számára a biztos pontot, a kapaszkodót, ezért nincs az a mennyiségű szeretet és figyelem, amit ne érdemelnének meg, és nem csak március 8-án, az év minden napján, így fogalmazott nőnapi köszöntőjében a város polgármestere. A művelődési központban tartott ünnepségen Feke Pál színművész zenés műsorral köszöntötte a hölgyeket. Hölgyek töltötték meg kétszer is a Művelődési Központ színház termét vasárnap délután és este. A Nemzetközi Nőnap alkalmából tartott ünnepségen elsőként a város polgármestere köszöntötte az ünnepelteket. Dr. Csáki András úgy fogalmazott, ezt az ünnepet nem tudja besorolni az egyéb ünnepek közé, nem tud mit kezdeni az egynapos ünnepléssel. Március 8-a a hivatalos napja, de mi van előtte és utána? Akkor már nem kell tisztelni, szeretni a nőket, tette fel a kérdést. A polgármester arról is beszélt, a nő szó hallatán a nő egésze jut eszébe, érzések, élmények és gondolatok sokasága, melyek a születéstől elkísérik a férfiakat, bárhová is sodorja őket az élet. Ezáltal tudjuk, milyen az elfogadás, az anyai szeretet melegsége, a szívünket lángba borító szerelem finomsága és ereje. A nő a gyötrelem és a szenvedés forrása, ugyanakkor az örömé és a szépsége is.
Ebből következik, hogy aki megtalálja hozzá a kulcsot, sosem tudja, mit nyit ki, a pokol vagy a mennyország kapuját, hiszen gondoskodóak, szeretnek, aggódnak, féltenek, ha kell, simogatnak, s ha kell, korgolnak, vagy éppen hallgatnak. Mégis szeretnek, és ezért örök hálával tartozunk nekik. A nők jelentik a férfiak számára a biztos pontot, a kapaszkodót, ezért nincs az a mennyiségű szeretet és figyelem, amit ne érdemelnének meg, hangsúlyozta dr. Csáki András, aki egészen személyes gondolatait is megosztotta az ünnepeltekkel. Ki a nő számomra? Ő az, aki több mint 40 éve minden reggel gyengéden simogatja a fejemet, és halkan a fülembe súgja. Ébredj, drágám, lassan készülődnöd kell. Magamhoz térve tudom, hogy a konyhában friss, főzőgő kávé vár. Ki a nő számomra? Ő az, aki pityergő unokám kezét megfogva, az óvodai csoportszobába érve, ölébe ülteti, és néhány pillanat múlva mosolyt csal Lottikám arcára. És a nő, aki átnyújtja a portékát a piacon, és megkérdezi, hogy van, és őszintén érdekli a válasz. És a nő, akinek fényképe ott áll az asztalán, aki már csak fentről figyeli és óvja lépéseit, az édesanyja. Róla is megemlékezett beszédében a polgármester, aki azt kérte a férfiaktól, ne csak ezen a napon lássák meg az őket körülvevő nők csodálatos lényét, hanem az év minden napján. És adjanak hálát mindazért egy szép szóval, egy öleléssel legalább. Természetesen az ünnepi szavak után ünnepi műsor is várta a hölgyeket. Arra nézz, hova vágyott hív, mert mi ott leszünk valahol. Az ország egyik legkedveltebb és legelismertebb, számos díjjal kitüntetett musical színésze, Feke Pál szórakoztatta a közönséget. Lóz a kedve, senki se hangolt rá. A nőnapi ünnepség végén pedig újabb meglepetés várta az ünnepelteket. A kijáratnál egy-egy szál virággal várta őket a térség országgyűlési képviselője, a város polgármestere és a képviselő testület férfi tagjai közül többen is. Nőnap alkalmából az ipartestület székházában is ünnepi programmal várták a hölgyeket. Spindelbauer Attila elnök úgy fogalmazott, minden tisztelete a nőké. Nem csak ők adják a biztos hátteret az iparosok számára, hanem ők maguk is egyre többen válnak vállalkozóvá. Gondosan előkészítve várták már a virágok is az ipartestületi nőnap ünnepségére érkező hölgyeket. Elmaradhatatlan program ez, ráadásul a járvány alatt nagyon kevés alkalom volt a találkozásra, így a szokottnál is nagyobb örömmel, jobb hangulatban készülődtek az ünnepi köszöntőre a vendégek. Régen találkoztak már, ezért is van ez a csicsergés itt a háttérben most. Én boldog vagyok, nagyon boldog a szívem, hogy én köszönthettem itt most elsőként a hölgyeket. Ugye a hölgyek körül forog az egész életünk szinte, ők tartják össze a családot, ők mozgatják a háttérben a vállalkozásokat, őnekik tudunk örülni, boldogok lenni egy kicsit. Az asztalon már pogácsa és természetesen a néhány napja véget ért farsang örömére finom fánk is várta a hölgyeket. Ők azok, akik egyrészt biztos hátteret adnak a férfiaknak, biztosítják a nyugodt családi légkört, és egyre többen vannak, akik mindemellett maguk is vállalkozóvá, iparossá válnak. Még a háztartás vezetése mellett, meg a család összetartása mellett még bevállalnak egy vállalkozást is. Van olyan 40%-ban hölgyek is vannak, mint vállalkozók. Egyre több a hölgy vállalkozó, azt kell mondjam, mind kereskedelemben, mind pedig egyéb termelésben. Az ünnepelteket az elnöki köszöntő mellett egy különleges és hasznos előadás is várta. A természetközeli életről, a növénytársításokról és a vegyszermentes tartósításról tartott előadást Bodócki Anita. De a zene sem maradhatott el, Család László szórakoztatta és köszöntötte énekkel, zenével a hölgyeket. Óriási volt az érdeklődés a gyermeküket vagy gyermekeiket egyedülnevelő szülők részéről az otthonfelújítási programra. Erről számolt be az egyszülős központ vezetője. Nagy Anna elmondta, idén is több mint 70 féle szolgáltatást nyújtanak azoknak, akik valamilyen okból egyedül birkóznak meg a szülői teendőkkel. A programok között apanapokat is tartanak majd azoknak az édesapáknak, akik egyedül állnak helyt. Nem volt könnyű év 2021. A Covid miatt az egyszülős központ számos szolgáltatását, így például a jogi segítségnyújtást, korepetálást, pszichológiai segítséget és az állásközvetítést is áttette az online világba. Ez azonban nem volt akadály, nagyon sokan igénybe vették az ingyenes lehetőségeket.
Kíváncsiak voltunk, mi volt az a szolgáltatás, ami iránt a gyermekét vagy gyermeküket egyedülnevelő szülők a leginkább érdeklődtek. Az otthonfelújítással kapcsolatban nagyon sok megkeresésünk érkezett, hiszen ez rengeteg családot érint, és nagyon sok családnak nyújt segítséget. Úgyhogy meghirdettünk egy olyan workshopot, amiben szakértő elmondta az érdeklődő szülőknek azt, hogy mi a lényeg ennek a támogatásnak, mik a feltételei, hogyan zajlik ez az egész. És hát olyan nagy volt az érdeklődés, hogy többször meg kellett ismételnünk ezt a workshopot. Különösen örültek a szülők annak, hogy az online workshop alkalmával lehetőségük volt egyéni élethelyzetükkel kapcsolatban is kérdéseket feltenni a szakértőknek. Az Egyszülős Központ 4 éve működik, 2020-ban Cegléden is indítottak klubot. Országosan több mint 300 000 vannak, akik valamilyen okból egyedül viszik a mindennapokban a szülői feladatokat. Az Egyszülős Központ már több mint 70 féle szolgáltatással segít nekik. Ezek idén is mind megmaradnak, mondta Nagy Anna. A programok közül pedig az egyik legkülönlegesebb az apanap lesz, hiszen nem is hinnénk, de Magyarországon 40 000 olyan apuka van, aki egyedül neveli gyermekét vagy gyermekeit. Voltak már korábban is apanapjaink, apacsoportunk, és most tavasszal újra egy olyan apanapot tervezünk, ahol egy workshopon szeretnénk programot, egy kis közösséget biztosítani azoknak a szülőknek, akik apaként viszik ezeket a feladatokat. Az apanap nem csak azoknak az apáknak szól majd, akik egyedül nevelik gyermeküket, hanem azoknak az apáknak is, akik külön élő szülőként kell, hogy megállják helyüket. Nagy Anna elmondta azt is, 2022 egyik legnagyobb eredménye, hogy hamarosan megnyílik a budai központ is. Újabb fórumot tartott a Mi Hazánk mozgalom. A szervezet képviselőjelöltjének vendége a párt alelnöke Novák Előd, és az országos lista 20. helyén induló Fekete László volt. Beszéltek a mozgalom programjáról és arról is, hogyan szüntetnék meg és hogyan büntetnék a politikus bűnözést. Barta Barna 12-es számú választókerületben, a Mi Hazánk mozgalom színeiben induló jelölt volt a házigazdája annak a fórumnak, amelyet tegnap este tartottak Cegléden. A Mi Hazánk mozgalom elsőként adta le az országos listáját, amely szerint Magyarország minden egyes választókerületében van indulójuk. Országos fórum sorozatukat természetesen folytatják, és azt látják, nagy az érdeklődés a mozgalom által kínált program és maga a mozgalom iránt is, mondta a fórum előtt a Mi Hazánk mozgalom alelnöke. Harmadik utat kínálunk a választóknak, és azt gondoljuk, hogy a Covid-diktatúra árnyékában és egy új világrend kialakulásának küszöbén szükség van egy olyan higgadt, nyugodt, de mégis radikális változást ígérő politikai erőre, amelyik a Magyarországgyűlésben a tabu kérdéseket is képes felvetni, és arra szakmailag kidolgozott válaszokat is adni. Mintegy 500 fórumot tartanak szerte az országban. A mindennapi megélhetési nehézségek megoldásán kívül a politikus bűnözés megszüntetésére adott programjuk válaszaik tartanak számot a legnagyobb érdeklődésre, mondta Novák Előd, aki hangsúlyozta, jelöltjeik, köztük Barta Barna is vállalta, hogyha képviselő lesz, nem él mentelmi jogával. A mozgalom pedig olyan pozícióba szeretne kerülni, hogyha fel tudják tárni a korrupciót, akkor azt is elérjék, kapjanak dupla büntetést a politikus bűnözők. Legyen valóban elrettentő a szankció. A fórum vendége volt a párt országos listáján 20. helyen álló Fekete László is. A Mi Hazánk mindig is fontosnak tartotta a nemzettudatot erősítő kulturális alkotások, vagy akár sportesemények támogatását. Fekete László egy olyan nemzeti ikon, aki nagyon sokaknak megdobogtatta a szívét, most pedig nagy szükség van arra, hogy az egészséges nemzettudatot erősítsük. Ő ezért is állt mellénk, illetve a Mi Hazánk mozgalom víradat programját is támogatja, és az abban megfogalmazott szakmai válaszokat is szeretnénk minél szélesebb körben ismertté tenni. A víradat egy 100 oldalas programfüzet, ami nem csupán választási program, hanem egy ciklusokon átívelő munkaterv. Elérhető az interneten, le is tölthető.
Második alkalommal került be a Tápió Szőlős Új Szilvás Református Általános Iskola a leghatékonyabban fejlesztő intézmények listájára, ráadásul a térségben egyedüliként. Az oktatási hivatal készíti el az értékelést minden évben. 98 olyan iskola van az országban, amelynek kétszer is sikerült bekerülnie a legjobbak közé. Az oktatási hivatal évről évre listát készít a kiemelkedő teljesítményű iskolákról. Ezekben a listákban nem az számít, hogy hol milyenek az érdemjegyek, hány diák nyert tanulmányi versenyt, hanem az, hogy mekkora az iskolákban folyó pedagógiai munka fejlesztő hatása. Ebben a mutatóban ért el a Tápió Szőlős Új Szilvás Református Általános Iskola olyan országos eredményt, hogy ebben a térségben egyedüliként a kompetencia méréseken kiemelkedő helyre kerültek. Nagyon sok év munkája van benne, illetőleg olyan szervezetfejlesztések, amit ezt eredményezték. Először is azzal kezdtünk, hogy a sajátos nevelési igényű gyerekekkel, a beilleszkedési, magatartási nehezítettekkel kezdtünk külön foglalkozni. Aztán hoztunk egy olyan nevelőtestületi döntést, hogy az első osztályosokat Meixner módszerrel tanítjuk meg olvasni, ami a szövegértésüket elősegíti. Majd átértek egésznapos oktatásra, két tanítós modellre, vagyis két teljes értékű tanító foglalkozik egész nap a gyerekekkel. Sok eleme van, és rengeteg módszertani továbbképzés segítette elő, hogy ugyan évek alatt, de ezt a szép eredményt érték el, mondta Szegedi György. Jó rész nem pénzen múlik. Kell lenni egy motivációjának, egy nevelőtestületnek, hogy jobbat akar, többet szeretne, hogy szívesen járnak el továbbképzésekre, az ott elsajátított ismereteket használják is a tanítási órájuk során. Ez nem pénzkérdés. Az, hogy mondjuk a Meixner módszert elsajátították, ahhoz kellett valamennyi pénz, hogy az összes alsótagozatos tanító részt tudjon venni ezen. A két tanítós modell az pénzkérdés. Nyilvánvalóan. Ráadásul ez az intézmény az oktatási hivatal kerettanterveit használó köznevelési típusú sportiskola. Ez azt jelenti, hogy a gyerekek számos mozgásformával ismerkednek, nem csak egyel vagy kettővel. Nincs kényszer, hogy sportágat válasszanak. A mozgás szinte minden formája adott számukra. Nap volt a tortán, fogalmazott az igazgató, hogy nemrég átadták az új szilvási sportuszodát. Így könnyedén beiktatható az úszás is, sőt, minden tanuló meg is tanul úszni. Természetesen minden lehetőséget kihasználnak arra, hogy mindezt népszerűsítsék is, hiszen nem titkolt céljuk, hogy ne csak újszilvási és tápiószőlősi gyerekek járjanak ide. Iskolabuszokat is beszereztek, hogy azokkal is könnyebbé tegyék az iskolába járást. Ezzel a jó hírrel köszönöm meg mai figyelmüket, friss híradóval legközelebb holnap este a szokott időben 6 órakor számítunk majd Önökre. Most pedig háttérmagazinunk következik, amelyben a városi nőnapi ünnepség hosszabb összefoglalóját láthatják. Tartsanak velünk továbbra is, nagyon szép estét kívánok Önöknek, viszontlátásra!